Sziasztok! Egy újabb reggel, szombatot írunk, és ez az utolsó napunk itt a Dolomitokban, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy egy picit finomabb lesz a mai túra hossza, amit leszerveztem most az egyik hegy körül a 150-160 km, és utána délután elmegyünk egy étterembe, még megvacsorázunk így utolsó napra. Úgyhogy tegnap nagyon jó, sikeresen megtörtént a Team Elszjogi hágó megmászás, ami eléggé felejthetetlen volt olyan szempontból, hogy olyan hideg volt, hogy amit a videón is láttátok, hogy őrület. 5 fok volt, fújó szél, sarki szél, úgyhogy de összességében nagyon jó sikerült a túra, úgyhogy bent voltunk egy kicsit Ausztriába is, és az is megtörtént. Úgyhogy a mai nap, mondom még egyszer, egy picit finomabb túra lesz, az időjárásunk az megint tökéletes, úgyhogy gyerünk erre a mai túrára. Elindultunk a kis faluból, és az út most az útvonalunkon egy ilyen kis almás ültetvényen keresztül vezet. Nagyon jól néz ki. A munkagép itt van. Valószínűsíthető, hogy ezzel szoktak ott fönt állni, fölemeli az almafát magasságába, és ezzel szépen azzal szépen dolgoznak rajta. Na akkor megjut a reggeli első visszafordító is. De úgy látom, ez a rész, ez az alma és az almáról szól. Azt beszéltük éppen ma, hogy nem is ma, tegnap, hogy össze kéne számolni, hány ilyen visszafordítós kanyaron megy az ember egy napi terre el, bajba volna. Tök jól néznek ki ezek a kis házak. Itt, ami divat, szinte az útig ki vannak építve itt. Ezt nem lehet elmondani szavakban. Ez brutális. Szombati nap az első kis kilátónk. Cavedaggio a térkép szerint. És akkor itt szépen felsorolva, hogy mit lehet látni pontokkal. És a kilátás az ilyesmi. Eszméletlen szép. Durván jó kis vízesés. Elvileg itt valahol föl is lehet sétálni, ott a korlát, fönt otthon lehet nézelődni. Túloldal. Ja, csak jelzem, itt a korlátokon szépen így a muskátlik kirakva. Itt a kifolyás. És ottan meg szépen, sőt ottan még egy oldalról ott van lent. Ott még onnan is folyik be a víz. Jó kis forrásvíz. De micsoda hideg. Húz, hogy te is, bazd meg. Durvák az autóval egyébként. Egy pici hajlandóság, most én motorra vagyok, én álljak félre, vagy mit gondolnak? Hát de még így is akkora vagyok, mint egy fél autó, érted? Hát akkor most, ha autóval jövök szembe, akkor ott mögáll és nézzük szembe egymást? Vagy érted? Ott az nagyon szép az a közepe. Panoráma ott van. De micsoda kis házak, gyönyörűek. Síközpontszerű. Ilyen szobrok. Aha.
Ilyen vastagon még. Aha, tök jó. Ez meg egy ilyen favágó telep volt tulajdonképp. Ott a víz ugye meghajtotta a kereket, és fönn meg a szalagfűrésszel darabolták a fát ilyenekbe. Motorjaink ott vannak, azért ennek van egy kis hangulata. Jó reggelt! Eljött az utolsó nap. Vasárnap van, reggel 5:30. Kezd a nap egy kicsit följönni. Arról már most úgy látszik. Úgyhogy vasárnap van, eljött a nap, ami azt jelenti, hogy irány hazafele. 1129 km autópályán végig az útvonalon szinte. Itt van egy 40-50 km lefele, ami nem autópálya, utána azon szeretnék végigmenni. Aztán meglátjuk, hogy most ez sikerül-e hazáig, vagy nem. A Tornyaszentmiklósi határ az 690 akármennyi kilométer, meglátjuk, hogy mennyire leszünk elfáradva, és akkor annak függvényében nyomjuk hazafel az utat. Kemény lesz, az időjárás jó, 5:30, fölülünk a motorra 6 óra fel, azt elindulunk, majd látjuk, úgyhogy ez az autópálya szakasz nagy izgalmas szakaszokat szerintem nem fog rejteni, úgyhogy nagy videó nem hiszem, hogy készül róla. Üljünk a motorra, gyerünk haza. Megyek át ide a kútra. Viszlát Szenzeno. Az biztos, hogy ez volt az első Olaszország utazásunk, de annyira lenyűgözött ez az egész, hogy bízok benne, hogy vissza fogok jönni. Ha nem is konkrétan erre a helyre, hanem akárcsak Észak-Olaszország bármelyik részére. Nagyon szép helyek ezek. Azt mondom, bárkinek van módja, lehetősége, akár autóval is, erre el tud jönni. Konkrétan olyan ez a vasárnap reggel, mint hogyha miénk volna Olaszország. Egy teremtett lélek sincs, néha egy-egy autó eljön szembe. De nagy forgalom nincsen, hála az égnek. Úgyhogy úgy néz ki utazni Olaszországba vasárnap reggeltől. Valószínűsíthető, hogy meg volt az utolsó megállónk is. Lajos is, kajáltunk egy nagyot, és akkor irány Makó. Hazaértünk a 8 napos túráról, ami tulajdonképp 7 nap lett. Miért lett ez 7 nap? Történt a következő, ugye lefele a Olaszországba 2 nap mentünk, Szlovéniába első nap megálltunk egy szálláson, és tulajdonképp 2 etapra mentünk le az Olaszországba, a Dolomitokba. Visszafele úgy döntöttünk, hogy megpróbáljuk, hogy hát ha egy úttal lebírunk jönni azt az 1130 kilométert, úgyhogy ez sikerült is. Olaszországban, amikor elindultunk, akkor nagyon jól haladtunk az olasz szakaszon, autópálya végig volt egy 50 km, ami nem volt autópálya, de teljesen kihaltak voltak a kis települések, úgyhogy azt gyorsan letudtuk, utána autópálya, 3 óra múlva már az olasz-szlovén határon voltunk. Ekkor én már tudtam körülbelül, hogy azért ez a mai nap ez mög lesz és itthon fogok aludni, és ez így is lett. Aztán a Szlovéniát is gyorsan köröztül hajtottuk, mert ott sem volt nagy forgalom a pályán. Viszont akkor, mikor átértünk Magyarországra, akkor üdv Magyarország, M7-es beállva, még a nullás az azt mondom, hogy csak-csak jó volt. Visszafele 5-ösön megálltunk, egy jót kajáltunk, és hazaérkeztünk. Úgyhogy az útunk az 12 óra 30 perc volt kajával, a kajánként durván egy 30-40 perc volt, úgyhogy durván azt lehet mondani, hogy autópályán a Dolomitokba 12 óra alatt le lehet érni. Ez a mi tempónk volt, ez ilyen 140, hát attól egy picivel erősebb, de nem nagyon volt, 140 tempómat végig. Az időjárásunk az nagyon fasza volt, végig az egész túra alatt teljesen optimális volt, nem volt túl meleg, néha volt egy kis meleg, de összességében inkább motorozható időjárás volt. Fönt egyedül a Timberszjók hágón ott nagyon brutális hideg volt, de attól eltekintve a többi teljesen jó volt. Visszafele úton tulajdonképpen egyszer kaptunk esőt, a Ljubljana elkerülőn ott volt egy fél órás kis zuhancs, akkor esőruha föl,
jöttünk tovább, igazából nem volt veszélyes, legalább hűlt az időjárás. A túrán is egyébként úgy volt, hogy körülbelül kétszer vettük fel az esőruhát, azt megijesztettük a felhőket, el is ment az egész, úgyhogy abból nem lett semmi, úgyhogy ennyi volt. Költségek. A költségek azok úgy alakultak a túránk során, amit kiszámoltam, és igazából megmondom őszintén, hogy annyira nem merültem bele, hogy külön üzemanyag, külön ez az. Annyit tudok elmondani, ami természetesen nem titok, ez 490 000 forintból jött ki 2 főre, egy hét szállással. A szállásunk volt, az 140 000 forint volt a Szlovéniában az egy nap és a 6 éjszaka Olaszországba. Úgyhogy az összköltségvetés ez durván 250 000 forint per fő, per egy hétre jött ki üzemanyaggal, autópályadíjjal, szállással, kajával, nagyon jó kapucsinokkal, az olaszoknál fantasztikus a kapucsino. Úgyhogy ez volt a díja ennek a menetnek. Motor hibátlan volt az út során, bele is szaladt a kilométer, úgyhogy szerdán irány a Triumph Budapest olajcsere. Egyetlen egy dolog, ami hiba felfedeződött, az egyik parkolóba befordultunk, jön egy német felém, és akkor mutatja nekem, hogy gyere, gyere. Ugye a motor elejéhez, azt mondja, hogy no LED. Úgyhogy amit nem tudok, hogy mikor, most a túra során vagy előtte is már, a LED világításom, a nappali menetfény az kiégött, úgyhogy tulajdonképpen ez az egyetlen egy hibaforrás volt, de persze ez a motornak a működését nem befolyásolta, a visszajelző lámpán látom, hogy működik a LED. Innentől fog majd a szervizbe a srácok megmondják, hogy mi a történet. Úgyhogy szerdán olajcsere, a motor az teljes mértékben hibátlan volt. Olaszország gyönyörű. Azt tudom mondani, hogy nem voltam még itt a Dolomitok környékén, viszont szerintem nem utoljára voltunk. Imádtam minden percit, élveztem. Nagyon tetszett az olasz mentalitás, nagyon tetszett az olasz stílusú építkezés, az olasz utcák, az olasz kisvárosok, az olasz útminőség, az fantasztikus. Itt kétfajta út van Olaszországban, nagyon jó út és zsírúj út. Ezen kívül ilyen, hogy kátyú, aszfalt hiány, aszfalt lyukak, repedések, ilyen nem találkoztam, úgyhogy Olaszország, ennyit az úthálózatról. Attól féltem, hogy egy picit majd sokba fog kerülni ez a történet, mert mindenki csak riogatott, hű, de milyen drága Olaszország, így meg úgy. Én amit tapasztaltam, persze mások nevű nem tudok beszélni, mondják, hogy 2 euró az üzemanyag, igen, 2 euró az üzemanyag, de azon kívül én azt vettem észre, hogy azért ott is van Lidl, Aldi, hasonló, be tud az ember vásárolni kajából, nem volt olyan horror. Én amit tapasztaltam, egyetlen az ásványvíz, ami nagyon drága volt szerintem, az a kis fél literes üveg 1,5 eurótól, 1-3-tól kezdődött. A literes az akár volt, ahol 4 eurót fizettem a vízért, úgyhogy az a vízet inkább írjatok a csapból, jobban jártok. A szállásunk nagyon jó volt Olaszországban, ráadásul szállásadóval nem is találkoztunk, mert Bookingon elkezdtünk ott a chatablakba beszélgetni, ugye előtte 3 nappal a Booking levonta a számlámról a pénzt, ki lett a szállás fizetve, oda mentünk, és akkor a csaj mondta, volt egy ilyen kis doboz a falon, abba belerakta, volt egy kód, számkód, kibírtuk nyitni, kulcs ki, föl a lakásba, teljesen tökéletes volt, mosógéptől a mikroig, a kávéfőzőig minden volt a lakások felszerelve, evőeszköz, tányérok, hűtő, úgyhogy most bírtunk, nem kellett agyonvinni sok ruhát, mert kibírtuk mosni, úgyhogy nem volt a nagy koszos ruha a hátizsákba visszafele, vagy a motoros oldaldobozba visszafele. A túrára most úgy döntöttem, hogy Farmerba fogok menni. Előtte már vásároltam 2 PMG márkájút, bent Szegeden a Kalmár motornál egy motoros Farmert, azt nagyon szerettem, az nyári időszakban úgy gondoltam, hogy nekem jó, én nem vagyok túl fázós típus, úgyhogy én úgy gondoltam, hogy mondom, viszem a kabátot, és akkor aló Farmerba leszek. Aztán úgy döntöttem, hogy nagyon melegek voltak itthon, mondom, bemék, és akkor vettem egy motoros kabátot is. Ezt, amit a videón látok rajtam, ez teljes mértékben abba voltam a 7 nap folyamán, és nagyon nem bántam meg. Teljesen komfortosan éreztem magamat, mondjuk annyi, hogy a bakancs volt a lábamon, de motoros Farmer és motoros kabát is volt rajtam Farmerból, úgyhogy én mindenkinek ajánlani tudom, hogy ha nem vagy túl fázós, és a meleggel azért hadilábon állsz, mint én is például, hogy nagyon izzadékony vagyok, akkor én azt fogom csinálni legközelebb is, hogy
Motoros farmer, fölvettem egy technikai pólót, rávettem egy aláöltözőt, és akkor ennyi volt tulajdonképpen. Ha nagyon hideg volt olyan, hogy mikor fönt a hágon 5 fok volt, akkor azt csináltam, esőruhát fölraktam rá, kész. Nekem onnantól fogva teljesen komfortos volt, és egy vékony nyári kesztyű volt rajtam, semmi más. Motoros farmer, piros pont, szerintem teljesen tökéletes. Nagyon jó fejek az olaszok, teljes mértékben azt mondom, hogy a kiszolgálásunk bárhol, bármikor, étterembe, kávézókba, maximális volt, benzinkutakon is, úgyhogy ebben semmi gond nem volt. A benzinkutak és az autópálya fizetése az Olaszországban az általában automata. A kutak is folyamatosan vagy bankkártyával tankoltunk, vagy KP-val, úgyhogy második, harmadik alkalom után teljesen jól megszoktuk, úgyhogy ebben se volt problémánk. Először egy picit furcsa volt, hogy dugd a pénzt, mit tudom én, mit kell csinálni. Rájöttünk, utána a következőre működött. Én az autópályán viszont nem apró pénzeztem, hanem bankkártyát nyomtam be, levötték a pénzt, és tulajdonképpen ez is nagyon jól működött, úgyhogy Olaszországon, hogy átjöttünk, annak az autópálya díja volt 26 euró, úgyhogy az egy picivel több, mint úgymond más országokban, mert az ugye egy alkalomra szól, de teljesen azt mondom, hogy elfogadható volt, viszont haladtunk az autópályán. Kerekedjetek fel a motorra, olaszországi mögse álljatok a Dolomitig, úgyhogy nyomjátok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, nyomjátok a lájkot, kommentoljátok nyugodtan, szevasztok!